When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent. Neki a legközelebb, és ő az utolsó? Hát ez ilyen. Hát ilyet. Most hagyjuk fel. Jó. Hello. Csá. Szia. Szia. Üdvözlet. Jó. Sound. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby. Na, fő a biztonság, mindenki gumiba. Haci? Oké. Oké. Now, but you lied so soon. When I met you in the summer. Nem jó helyen parkoltunk szerintem. Na. Oké. Hú, de jó meleg van itt. Most mit maradok? Voltak az ujjaim, annyira nem éreztem még a motorom. Nekem alul megy a kormányfűtés, fölül meg már szarráztam. Kormányfűtés, bocs. Hú. Na. Már így várok el jó hideg sört. Remélem a jacuzzi be van fűtve, ja, meg vacsora, mert jó lenne valami kajálni. Hát az egy darab burkifli az nem volt valami bőséges. És akkor gondolom, hogy erre 10-es a salakon.
Hölgyeké az elsőbség. Te tudod. Hát honnan? Persze, én tudom, hát én napi szinten ide járok, úgyhogy... Ó, király, amit kéne. Hello, good evening. Hello. Jó estét! Akkor Egyszerűbb a kommunikáció. Nevet mellé születési dátumot, aztán elnéztek meg. Hú, ki kell mindent tölteni. Nagy részét kitöltöttem. Más megcsinálták a többiek. Tudtad a születési dátumot? Anyám Nem, csak a születési dátumodra várunk. Nem, beírtam a sajátomat, kitöltöttem. Amennyi még hiányzik, így aláírás. Na, a cél állt az utat nézd meg, nem lehet tőle belőle. Nyeregpártak. Ennyi. 9-es ugye Attila? Nem árulom, ezt titok. Aha, TikTok. Jaj. Alig bírok menni ebbe a gumibugyiba. Hát ez nagyon megy. Fú. Részegen hogy fogunk használni? Ez itt kemény. Húha, még megyünk följebb? Én mindjárt visszaesek, gyerekek. Nem van? Húha. Itt a gyerekszoba, 6-os lesz, ja. Akkor. Elkértem kulcsot. Katának Külön világosság. Azt a kurva. Nekem miért nem rendeztél? Nekem van külön szobám, ti 5-en együtt alszott. Ó, van ki akar összebújni a franciára. Ide jössz? De nem ez volt megbeszélve. Ki? Nem, én jövök ide, hol akkor Akkor én megyek oda. De van két különálló, meg ott van innen. nem, ha Lacitól minél messzebb, akkor vagyok oda. Akkor jó. Akkor én megyek oda? Akkor én oda. És a Laci feje arra lesz. Én vagy. És akkor úgy vagyok tőle a legmesszebb, az úgy jó. És akkor az úgy tompítja a horkolást. Ja, fogsz te még itt könyörögni. Na, hello Laci, horkolj. Ez a radiátor, túl szárgott a srácok. Nagyon fasz. A gyerekek már elfoglalták a gyerekszobát. Jó. Na, Katika, tudsz nekünk csinálni reggelit. Jó? Nagyon szuper. Azt nálad van, amit ott? Azt lehet, hogy a másik gatyóba, várjál, mindjárt megnézem. Jó. Na, ez a két szoba miénk. Itt fogunk mi aludni. És elméletileg kaptam egy cetlit, amire minden infó rá van írva, és meg is van a cetli, úgyhogy minden szuper. Parancsoljon a cetli. Ja, köszönöm. Jó. Na, tök fasza. Fürdőszoba. Nagyon menő ez a lámpa, hogy majd ott kéne otthonra. És akkor 1, 2, 3 WC, 2 WC, 2 zuhanyzó, tök jó. Ennyi. Na. Laci, megy a kamera. Á, nem. Tök jó. Na, egész pofás. Na, addig kikapcsolom. Lelőjük a villanyt, aztán Nem jön föl senki most. így van, csak ketten vagyunk. De egyébként Ja, hát akkor az ajtót bezárjuk. Zárjuk az ajtót. nekem ott van minden. Engedj. 500 euró eltűnve. Na. Ja, bezárod akkor majd? Mindenki visszajövök érted Na. Majd kiderül, hogy lehet, hogy ezt állapot, hogy egész szobában is oda lehet vinni.
Na, gulyásleves. Elmaradhatatlan. Erős Pista. Jó étvágyat mindenkinek. Na, a leves előtt, vagy majd utána? Na, egészségünkre. Egészség. Egi. Egészség. Na. Nyomi. Na. Ez aztán jó volt a rántott hús. De jól néz ki. Miért nem ilyet képzeled ide? Mert van rajta. Hát te jártál volna vele rosszul. Ez Na, egészség. tejmentes. Tejföl van rajta. Végül is nincsen benne tej, mert tejföl van rajta, és sajt, úgyhogy te jártál volna rosszul, Roxy, nem én. Kérdeztem, van tej, vagy nem tudom, mit tette. Miben volt? Sütiben valami süti. Alapból Szerintem fogánka nincsen. volt. Nincsen, de 5 perc múlva mondtad, hogy volt. Hát az ott kemény sztori volt. Szóval nem vagyok azért, hogy hiába mondtad. Na hát jó reggelt mindenkinek. Na, meg volt az első este. Egész jól sikerült aludni, úgyhogy megyünk gyorsan reggelizni. Hál' Istennek elállt az eső is. Aztán akkor indulunk a Grozdoknerre. Elméletileg délután 3-ig nem mond esőt, úgyhogy reméljük így is lesz. Van itt minden. Tojás cukorban van? Sóba? Égve? Ez érdekes. Ilyet nem láttam. Ez igen. Jó, szerintem nagyon korrekt. Na, jó étvágyat mindenkinek! Hello! Jaj! Köszönjük szépen! Vettem itt Katika hátsóját, benne veszel. 18-as karikával, hogy mit akarom, jó? Jó. Na! Akkor kitámadja be először a WC-t. Csabi nyert? A francba. Jaj. Na. Megjöttünk a bűzbarlangunkba, kicsit azért már kiszerőztettünk. Reggel nem semmi kanszag volt itt benn. Szerintem Peti volt. Igen. Na. Egész éjjel ezen dolgozott. Akkor öltözzünk. Hello. Hi. Good morning. Én arra tippelnék rajta, hogy azt szerintem már itt a hegyek azok föl fogják, úgyhogy biztos, hogy van Na, maradott. mindenki rendben van? Igen. Mehetünk? Igen. Csabinak üzenjük, az alsógatyáját megtaláltuk. Neki, lehet, azért Kilincsre rohadt föl vissza. Szerintem kiakasztottuk. azért szaladt vissza. Nagyon örült neki a takarítónő. Mondta, hogy megtartaná szívesen, mondta. Szagolgatta kicsit, meg már úgy szúztuk ki a zsebéből, hogy... Jó.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of trick about this modesty. I just need space to do me, get a world what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying 3. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone, I just need to be at home. Understand what I'm speaking on, if time is money, I need a loan. But regardless, I'll always keeping on. Fake friends, we don't take L's, we just make M's. While y'all follow, we just make trends. I'm right back to work when that break ends. Yeah. Ooh, it's just me, myself, and I. Solo ride until I die. Cause I got me for life. Got me for life. Ooh, Yeah. I don't need a hand to hold. Even when the night is cold, I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night, except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied, cause the music does me good and it gets me every time. Yeah. And I don't like talking to strangers, so get the f off me, I'm anxious. I'm trying to be cool, but I may just go ape, say f out of all of y'all faces. It changes though now that I'm famous. Everyone knows how this lifestyle is dangerous, but I love it, the rush is amazing. Celebrate nightly and everyone rages. I found how to cope with my angers. I'm swimming in money, swimming in liquor. My liver is muddy, but it's all good, I'm still sipping this bubbly. This is lovely, this ain't random, I didn't get lucky. Made it right here cause I'm sick with it, Cuddy. They all take the money for granted, but don't wanna work for it. Tell me now, isn't it funny? Nah. Ooh, it's just me, myself, and I. Solo ride until I die. Cause I got me for life. Got me for life. Yeah. Ooh, I don't need a hand to hold. Even No. Hallo. Danke. %. Hát hogy ki kéne cserélni. Na, akkor induljunk. 28%. Mindegy, majd annyi, hogy megvettük a belépőt, akkor ott majd álljunk meg, mert akkor kicserélem. you make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, makes me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, makes me move like a freak. Mr. Saxo beat. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Mr. Saxo beat, beat, beat. Mr. Saxo beat, beat, beat. Hey sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? Hey sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see? You are the one I need. You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me
that fear that you can't shift, the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Never thought I'd call and run. You're out of you, 'cause I always do. Maybe I'm too. I said, see, do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Never thought I'd call and run. You're out of you, 'cause I always do. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should. Simmer down and poker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried to kiss you. I don't know if you feel the same as I do. We could be together if you wanted to. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Was sorta hoping that you'd stay. That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Never thought I'd call and run. You're out of you, 'cause I always do. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. If this feeling flows both ways, was sort of hoping that you'd stay. Csomagmegőrző, beraktuk a sisakokat, aztán indulunk fölfele. Hú, ez gyönyörű. BMW 1600 GTA. Na. So baby, we could be old. Think about the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby. Na menjünk. Az WC lehet nagyon? Melyik? De ott az étteremben biztos. A étteremben ott van benne az izé. Ja, ott a WC-je, mert...
Okay. De ez gondolom gyalogutat lenni. Nem megyünk lefürdeni egyet? Hát nincs igényem lesz. Kellemes lehet ott Oda a víz. viszont lehet lemegyek, onnan jobban lehet. Mondjuk el. Ez lesz itt a Ferenc József kilátó. Hogy? Hát hallottad az izét is a szálláson, a csaj is mondta, hogy Igen, hogy már alig van hó meg minden. most már basszott. Igen. Ez fasza. Lesznek itt bajok. De ott még van hó. Hát oda kell építeni a szállást. Nézd ott föl. Hé, ott egy youtuber. Hello! Take a breath, rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy, you're right. Take off my clothes, oh bless me Father. Don't ask me why, you're right. Hold my step, I'm in command. Can you feel my hips in your hands? And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin. Szöget! Na, mi van emberek? Itt a Pina hempereg, menjünk és együnk valamit. Hisztisek vagyunk. Hisztisek, én is bömbizni fogok, akkor nem kapok azon a kaját. Úgyhogy... Apát hol hagytad? Oda ment orvoshoz. Helyes, vigyázzon rá, mi elmegyünk addig kajálni, jó? De hát, hogy is valahol kint kéne, mert horrorárak vannak. Megnéztétek? Figyelj, benn voltunk, tudod mennyi volt a szalámi zsemle? Mennyi? 4 euró. Nem mondod. 1500 forint egy sima szalámi. Akkor guruljunk le, és akkor lenne ott alul nézünk valami... Az egész területről, aztán kint tud közben. Hát jó, csak még sehol nem vagyunk, mert még visszamegyünk, még elmélet. Várjál? Nem, itt van a vége. Már csak lefelé. Ide már csak lefelé tudunk menni. Ott, ahol volt a elágazás, Arra emlékeztek? tudunk elmenni a Ott el tudunk menni a másik végére. Meg max De vissza. akkor menjünk, mert ha ezt a tempót tartjuk, akkor este 7-8-ra érünk haza. Ja, akkor lassan már indulni is kéne. És vacsizni figyelj, kell, meg vagy vacsizni is kajálni. kéne. Megállunk kajálni, az Mert, legalább 1 óra. Hát vagy akkor elmotorozunk szálláson már nem lesz haza, vacsi, mire és akkor hazaérünk. kajáljunk Hát otthon. oké, csak 8-ig van kajál. De Hát de akkor el kéne indulni haza. 7-ig van, nem? Nem, 8-ig van a kaja, 8-ig és van kaja. 9-kor zár az egész bár. Igen. Mert tegnap Jó. is úgy volt, hogy 7-kor le kellett adni Na. a rendelést, mert 8-ig van konyha. Na, megbeszéltük. Menjünk el a sisakokért. Na, bukókat hozzuk akkor? Menjünk el a bukókért. Kire van a kulcs? Nincs, akkor bukó nélkül megyünk. Na. Ennyi. Így kell megoldani a sisakpakolást. 1 euró. Király. Na. Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. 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 You were the one thing in my way.
At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 One thing in my way. You are the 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 one thing in my way. Na, elindulunk hazafelé, megreggeliztünk, többiek már lementek, kifizettük a számlákat, és szépen elindulunk hazafelé, hál' Istennek ma már gyönyörű szép idő van, elállt az eső, ezt nézzétek. Ugye elhagyjuk a szobát és összepakoltunk, úgyhogy indulunk haza. Úgyhogy szuper jó ez a szállás, a linket majd be fogom lakni a videó alá. Na, menjünk! Sziasztok! Köszönök szépen mindent! Mi köszönjük, hogy itt Köszönjük szépen, voltatok. hogy a vendéglátás nagyon jól éreztük magunkat, és ha legközelebb erre járunk, akkor Jó, szívesen látunk benneteket. Köszönöm még egyszer mindent, és jó pihenést nektek! Sziasztok! Hello! Na, mindenki kész? Lacit elhagytuk, jó van. Beüt egy félre biztos. Na. Indul a mandula. Hát ő! Jó? Too hard to be
show you what it feels like now I'm on the outside. I'll show you what it feels like. Show you what it feels like now I'm on the outside. We did everything right, now I'm on the outside. Jó? Várjál még kopra, várjál. Oké, mehetsz ebben az irányba. Jaj! Ez az. Király volt? Jó. Akkor nyomunk egy kaját.